Én sehol nem dolgozok. És mikor dolgozott utoljára? Sose dolgoztam. Mert egyszerűen nincs lehetőség, hogy dolgozom. Hogy? Mert nem vesznek el sehol. És hol próbálkozott? Hát próbálkoztam Kártékben, hogy se Halkány, a közútnál próbálkoztam. Egy kis közhasznú munka. De máshol nem igen. És mi a szakmája? Nekem nincsen, 8 általánoson van. Hát akkor hogy gondolkodik a jövőjéről? Én nem gondolok a jövőre, mert nekem nincs jövőm. Nekem az a jövőm, hogy nincsen, egyszerűen nincs jövő. Nincs kilátás. Az álmot meg nem álmodni, úgy sem tudod. Hogy gondolkodsz a gyerekekről? Hát, Jövőjükről? szeretném őket, gimnázium, főiskola, jó szakma, hát inkább ilyen értelmiségi munkát nekik, azt szeretném. De hát akkor elkerülnek a faluból, nem bánnád? Úgy őszinte legyek, nincs itt jövő. Van? Nem látok. Nem látok semmi jövőt a gyerekek szempontjából. Én már előre féltem őket. Mi még valamit tudunk kezdeni úgy, ahogy tengődünk, de ők. Gondolkodtak azon, hogy esetleg elmennek ebből a faluból? Nem. Hát arra már gondoltam, hogy külföldre menjek kidolgozni, mint vendégmunkás, de hogy itt Magyarországon valaki megéljen, az nagyon nehéz. Tehát teljesen mindegy, hogy egy ilyen faluban él, vagy máshol. Mindegy. Teljesen mindegy. Nagyon kevés a pénz, amit fizetnek. Ez a minimálbér, ez nagyon kevés. És nem tudom, hogy akarunk belépni az Unióba. Ez nem tudom. Magyarországon vannak még ilyen faluk, és akkor ezt nem nézik ott fönt? Valahol. Kinek viszi? Hol él itt a faluban? Hol lakik? Kossuth utcán 2. És nyugdíjas már? Igen. És hol dolgozott? A Vágóhídnál. Pécsen? Igen. És mikor? Szia Józsi. Mikor hagyta abba? Már nagyon régen már, nem is tudom már. Akkor volt ez a szanalás. Több mint 10 éve? Igen. És nyugdíja van? Van. Hát nem sok. 22 000 forint, ez nem sok. Ez nem pénz. Arra kíváncsi, hogy mit mond a pap, felvágja az ujját. Így káromkodik-e? Amikor ide kerültem 1980-ban, akkor még a szocializmus volt. Ez azt jelentette, hogy munkakötelezettsége volt mindenkinek, és volt is munkahelye mindenkinek a faluban. Amikor a rendszerváltás és gazdasági összeomlás jött, akkor elsőként lettek, és szinte egyik napról másikra munkanélkülivé a falunak a munkaképes lakói. Hát
Az elején volt egy naív korszak nyilván ebben, mikor az ember azt hitte, hogy hát ezt megoldjuk. Szervezünk ezt, azt, ilyen üzemet, olyan üzemet, és megoldjuk. Most hát hál' Istennek ezek a kezdeti nagy lelkes szervezések becsődöltek egyik a másik után. Azért hál' Istennek, mert hogy üzemet nem lehet szociális alapon működtetni, tehát hogy az abban a pillanatban befullad és nem piacképes. Tehát, hogy ilyen általános megoldás nincsen. Most amit még tenni lehet, hogy egy ilyen Caritas segítséget közbeiktatni, hogy amikor elakad teljesen, vagy elapadt teljesen, akkor annyira segíteni, hogy ne legyen legalább éhezés. Hát Gabi! Gabika, gyere! Hát de Gabi! Az nem is mozog, az félős. Hát dacă pentru fata a venit țirată, ce are pe blânzănul. Pentru ea a venit cu drag de ea. Domnul Budăr. Jó napot Dar mulțumesc că știi că nu cine a venit. Să-ți ciocolăm. Nu l-am enervit la voi. În sobaia. Lakik a család? Igen. Négyen vagyunk ebben a szobában. Hát akkor ezért elég szűkös. És most jön az 5. És mikor fog ő iskolába menni? Majd csak jövőre. Gondolkodtak már rajta, hogy hova menjen iskolába? Ő azt mondta, hogy Siklósra szeretne menni. Az majd elválik, hogy mi lesz. Az függ attól is, hogy állunk anyagilag. Mert például a Gina hiába szeretne Siklósra menni, hogyha nem bírjuk meg fizetni a ruhákat, az ebédet, vagy mit tudom én, akkor lehet, hogy csak Harasztiba fog járni. Az a baj, hogy csak télen tudok dolgozni. Ez a fűtési szezon idejére, és nyáron meg nincs munkám. Hol dolgozik? Itt Szentmártonban az óvodában fűtő. Ja, és akkor semmi olyan nincs, amivel nyáron lehetne egy kicsit. Napszámba járhatok ide-oda, de az nem olyan biztos. És ez ma mit jelent, hogy napszámba járni? Hát kapálni, szőlőtenni, szilvát szedni, meg meggyet szedni, meg ilyesmit. Hát az nem az igazi. Jobban szeretnék, hogyha folyamatosan dolgoznék, de hát az nem jött össze még. Szakmája? Az nincs. Nincs. Pedig jó lett volna, de nem jött össze. Henny, hát dicsit! Ez az. Te vagy a Henny? Szia! Te már iskolába jársz? Igen. És melyik iskolába? A katolikus iskola. Siklósra jár. Maguk is Siklósra írták? És miért? Pap akarta, hogy odaírjam. Ez a tisztelend ismeri a Lankó József. És miért tanácsolta? Azt mondta, hogy nagyon okos. Úgy segít, ő fizeti neki be az iskolai tanszereket, ami kell neki. Mert én nem bírnám anyagilag. Tehát ő az atya fizet? Igen. Hát nem csak nekünk, két-háromnak. Most meg megint mennek egy sok gyerek elsőben megint ide Siklósra ebbe az évben. És milyen az az iskola? Jó? Igen. Nagyon régi hagyománya van egyébként akár csak az egyházban is, hogy a tanulás, tudás útja az kivezet a nyomorból, az átjárhatóvá teszi a különböző társadalmi rétegek közti elválasztó falakat. Tehát, hogy én magam is ugye paraszt családból származom, és apám azt mondta, amikor a gyerekei hát akkorák lettek, hogy földjeimet elvették, nem tudok a gyerekeknek mit adni, de járjanak jó iskolába. És hát így azt hiszem elég jó iskolába jártunk, Esztergomba Ferencesekhez mindahányan fiúk, akik leérettségiztünk, meg hát nővérem is érettségizett. Tehát, hogy abban a helyzetben ez világos volt egy parasztember számára, hogy a tanulás az egyetlen érték. A nyomán február, január elől jár. A nyomán február, március szántóvető, április nevettető, május szépre. Emlékszel, hogy miért akartál rögtön Siklósra járni, mert az ugye jó messze van. Hát annak képzeltem el, hogy ott is jó lehet.
Hogy még esetleg jobb is, mint itt Alsó-Szentmártonban? És ez így lett? Igen, jobb, mint Alsó-Szentmártoni iskola. Mert emlékszem, hogy akkor szerettél oda járni elsőbe, de akkor ez azóta se változott semmi? Nem. Valamikor vannak rosszak, de többször jók. És nehéz azért, hogy olyan sokat kell utazni, meg messze van? Nem nehéz, már megszoktam. Azt megszoktad? És azt is megszoktad, hogy az egy város? Igen, azt is. Könnyű volt megszokni? Nem, volt könnyű ezt megszokni. Gyerekem, most először lesz. Nekem jöttél. Ó, nem baj, most nyomassuk 200-at. 190 és 200. Júj. Ez mi volt? Te is ott vagy? Ja. Maga tartjuk nekik a tanulószobát? Igen, én szociálpedagógus vagyok, tehát igazából nem tanári diplomám van, és ez egy olyan tanoda, ahol csak az egyik része az, hogy megcsináljuk a házi feladatokat a gyerekekkel. Tehát ez egy játszóházas napközi valójában, ahol kicsit burkoltabban megy ez az egész dolog. Már a tanulás megy burkoltabban? Igen, tehát a házi feladatot azt megcsináljuk, és utána a játékokból próbáljuk belecsempészni ezeket a fejlesztő dolgokat. Nyitott emberek? Igen. Mert hogy ugye, hogy a gyerekeiket ilyen messze eljáratják, azért az egy nagy pozitív. Persze, hát ez egy következő lépcsőfok, amikor megtanulnak ebből a homogén környezetből kilépni. Ennek megvan a pozitívuma és meg a negatívuma is. Tehát ott, ahol nincsenek magyarok, csak cigányok, ott nincs meg az ellentét mondjuk falun belül, tehát mondhatjuk, hogy békesség van. Viszont amikor vannak magyarok, akkor nagyobb a konfliktus, de van egy kapcsolódási pont is a többségi társadalomhoz. És azért egy nagyszerű dolog az, hogy ők Siklósra járnak iskolába, tehát ez egy kilépés, elindulás. Van pénzetek mindenre? Ruhára, könyvekre? Hát van, nekem szerencsére nem kell ilyen cuccokra, könyvekre, hanem nekem vannak ilyen németek, akik nekem fizetik a könyvet, az ebédet, meg mindent, mert hallották a Tiszi bácsitól, hogy én jó tanuló vagyok, és ezt ők elvállalták nekem. Jobbra léptem, balra léptem, lángos csillagját felettem. Kicsi bárányt a csobánok, mirhát nem én, aki rálok. Én is vinnék neki bélet, vacsorára mákos rétet. Én is vinnék neki bélet, vacsorára mákos rétet. Üdvözl légyen Krisztusod benn a mennyekben, aki megszületett mostan Betlehemben. Mindörökké ámen. Kívánom, Kentucky tartsa egészségben, tartson és maradjon vég nélkül örömben. De nem is azért, hogy históriázunk, vagy valamiféle flash játékot indítsunk, hanem a Krisztusról egy példát mutassunk. Hogy miként született? Én azt gondolom, hogy hát a lankó az fától nem látja az erdőt. Az iskoláztatása az egyedüli, amit én is helyesnek tartok, meg tényleg így is van. De igenis kellenek olyan emberek, akik valamilyen szinten megpróbálnak valamit csinálni, és arra föl lehet nézni. Tehát ha úgy tetszik, egy-két olyan vállalkozást csinálnak, amiből meg tudnak élni. A 90-es választást, tehát a rendszerváltást követően a Józsi azt gondolom, hogy aktívan részt is vett abban. Mostanság visszahúzódott, tehát hogy nem foglalkozik vele. És 90-ben ki lett a polgármester? Szilágyi az már 12 éve nálunk van. És akkor kezdetben a Lankó József is támogatta az ő polgármesteri Nem pályát. mondhatni, tehát pont nem őt támogatta az elején. Igen? Igen. Kit támogatott? Ő engem támogatott akkor. Ja, hogy szintén indult polgármesteri igen, előtt? 90-ben indultam, igen.
Megpróbálkozik megint? Volt közte lévő időszak, amikor én nem indultam, de most én azt gondolom, hogy ismét megpróbálom. És most mi adta a lökést, hogy megpróbálja? Hát egyrészt itt élek ebbe a faluba, és nem lehetek passzív. Időközben megcsináltunk egy egyesületet, aminek tulajdonképpen a legfőbb célkitűzései között szerepel az, hogy a helyi cigányoknak mennyire tudunk majd úgymond akár kisebb távon is, de valamilyen munkát biztosítani. Hát mondom se kell, az önkormányzat az nem itt van, tehát a harmadik szomszéd faluban van, illetve a körjegyzőség ott van. Az önkormányzat az ugyan van, de eléggé elavultan működik itt a dolog. Ha valakinek valamilyen fénymásolatra van szüksége, akkor is ebben a tekintetben mondjuk a Lankót fogják megkeresni, és nem az önkormányzatot. Már tönkre vannak a Doktornő! Itt a kártyája? De itt nem hoztam én magam. De hova szeretne menni? Hónap Siklósra megyek, szerdán Pécsre. De miért nem hozzá a kártyáját? A pécsi sofőr nem fogadja el. Hát már megcsinálom, Nem, majd én akkor... Egy autólatás. Ugye amikor a Tábori nyert polgármester, én 12 évig egy polgármester volt. 3 választás. És amikor ő nyert, az egy forradalom volt, akkor lettek volna egy forradalom. Azt látta volna, hogy ünnepelte volna nép. 12 éves diktatúrát nehéz volt megdönteni, és azt mondom, hogy megdöntöttük. Legyen ez az ember 4 évig, bármit is csinál. Nem sokat vesztünk vele. És ha nem jó, eltelik a 4 év, és döntsenek az emberek. A legnagyobb problémát abban látom, hogy a foglalkoztatás terén nem igazán tudtunk elmozdulni. Hány aktív korú ember él a faluban? Hát jelen állapot szerint több mint 200-an aktív korúak, és ez óriási szám. De az 1100 emberből csak 200 aktív korú. Hát a többi szociális, illetve Megrokkantsági nyugdíjon van. De amúgy, ha csak az életkorát nézzük, akkor hány ember esik ebbe a kategóriába körülbelül? Hát ez a középkorosztály, tehát akiknek gyakorlatilag kilátástalan a helyzet. De hány ember esik ebbe a kategóriába? A 600 körül. És 600 emberből csak 200 munkaképes aktív korú. Igen. Alkalmazásban van-e valaki? Azokon az embereken kívül, akik itt a falu intézményeiben dolgoznak. Hát ezek a számadatok siralmasak, tehát gyakorlatilag állandó alkalmazásról nem is beszélhetünk. Itt nekem mondhatni, hogy minden reggel szülőértekezlet van. Itt a pici gyerekeket hiába itt laknak a faluban, akkor is elkísérik a szülők vagy a nagy testvér. És akkor reggel van erre egy ilyen 5-10 perc, lehet, hogy megrövidül az első óra, de én azt gondolom, hogy akkor mindent nagyon jól lehet érzékelni, hogy mi történik a családban. Dávid? Na? Nem tudja. Azt tudod, hogy 100-as? Azt tudod, hogy 100-as? És hány 100-as? Először egy cigány szervezetnél dolgoztam, ott is már szociális munkát végeztem, ugyanis az derült ki, hogy igazándiból a térségben élő cigányságnak nincsen olyan kulcsszervezete vagy szerveződése, akik segítenék őket eligazodni az önkormányzat titokzatos útjain.
Gyertek, gyertek, Volt egy egyesület, amit megalakítottunk helybéliekkel, ez a Kiút csak munkával. Ezt a misék találták ki ennek a nevét. Jó, na most lépjünk egyet, jó? Az egyesület elnöke lett a polgármester, mi előtte is együtt dolgoztunk. És úgy gondoltam, hogy amit lehet önszorgalomból azért továbbra is fölvállalok. És akkor nagyon meggyarapodtak a feladatok. Tehát tanítottam délelőtt, és akkor általában rohangáltunk délután, vagy egy pályázatíróhoz, vagy egy tárgyalásra, egy megbeszélésre, vagy esetleg a munkaügyhöz. És adódott egy olyan konkrét, most egy állásom lett, a közösségi háznak a vezetője vagyok, hogy amellett döntöttem, hogy a gyerekeket most ott hagyom az iskolába. Tehát olyan programokat próbálok a közösségi házban szervezni, ahol be tudom őket csalogatni, és akkor azért nem veszítem el őket, de nem csak 12 gyereknek adok, hanem akkor adok sokkal többnek, sokkal több családnak, mint 12. Tehát ugye idén kezdték el a kivitelezést tavasszal, előtte 2 éve kellett beadni a pályázatot. Na most, hogy a FÁR szabályai mit mondtak ki, hogy mire adható ez a pénz, hogy milyen funkcióra. Valószínű, hogy a célja az volt, hogy közösségi ház legyen, csak akkoriban fölismerült, hogy egy része az épületnek jegyzőség legyen. A 3 falunak a körjegyzősége áttevődött volna ide, de a tárgyalások aztán olyan mederbe kerültek, hogy nem sikerült közös nevezőre jutni. A tapolcaiak igazán nem szeretnének utazni. Ők úgy gondolják, hogy az a leggazdaságosabb, hogyha ott helyben marad ez az intézmény. A körjegyzőség fenntartásában a falvak hogy járulnak hozzá, milyen arányban? Hát a fejkvóta arányában, vagyis a lakosok számarányának megfelelően, tehát így nem tudom pontosan, mert azért nekem nem ez a szakterületem, de úgy tudom, a Szent Márton 65%-át fizeti be a közös költségeknek. És a másik 2 falu meg összesen? Összesen 35-öt, ami hát az azt jelenti, hogy ugye aránytalan végül is az egész működtetés. Az szóba se jöhetett volna, hogy ez a 3 falut tartalmazó körjegyzőség, ez Alsó-Szentmártonban működjön, ugye? Fél évig ezen ment tulajdonképpen az egyeztetés a községekhez. Próbáltam szakmailag indokolni azt, hogy mennyivel többet jelent a munkaszínvonalában az együttműködés, de hát ez meg a pénzben is, mert majdnem a duplájában fog kerülni a 2 kisközségnek a továbbá a hivatal fenntartása, ez egyértelmű. Miért válnak szét? Teljesen jogos volt a kérésünk, hogy ott legyen a hivatal, ahol egyébként az ügyek intézése a legnagyobb volumenű, és mellesleg meg tudjuk biztosítani a helyet is. Egyszerűen nem vettek tudomást rólunk. Tehát ők végig azt gondolták, hogy lehet velünk ilyen módon játszani, és hogy ez a kérésünk, erről mi leteszünk erről, hogy egyáltalán a hivatal átkerüljön Szent Mártonba. Tehát ezt megelégeltük, és azt mondtuk, hogy köszönjük szépen, akkor nem kérünk, és akkor megpróbál Szent Márton, még hogyha többletköltségébe is kerül, egy önálló hivatalt fölállítani, ami csak rólunk szól. És akkor nektek most kell egy teljesen új jegyzőt találni. És Már hát van, akkor... hál' Istennek, és be is mutatnám az új jegyzőnket. Engem szakmailag izgat rettenten ez a kérdés, hogy egy új hivatalt létrehozni. Én egyszer már csináltam egy ilyet 93-ban, mikor Nagybajomtól vált ki Jákó község, Somogy megyébe. Semmiük nem volt az ég adta a világon, és gyakorlatilag a nullából kellett valamit csinálni, és egy óriási feladat. Ez még annál is nehezebb lesz valószínűleg. Nem volt korábban önálló hivatal a Alsó-Szentmárton községnek, és ezt úgy megcsinálni, hogy egy szintiszta cigány településen, színvonalasan, a törvénységnek megfelelően dolgozni, tehát azért ez egy nagy kihívás. Nem kell olvasatva, nincsenek levakarva, nem tűnleszik. Nem tőle meg. Hé, hé!
Még egy fél méter. Na. Értem, most neki áll az asztal. Hát, hogyha most ez kell neked még egyelőre, de ez is azt beszéltük meg, hogy ez mind jön. Tehát a szegénységet. Gyere ide! Ide gyere! Ide gyere! Hát tudom, hogy a tévések lejönnek, akkor még egy erre hoztam. Még egy lovast hoztam. Alsó számlászmányok elpakolják a bútorukat, meg a papírjaikat is. Hát megy az osztozkodás most. Kicsit összeugrottunk szombaton este, a testülettel, ugyanis karácsonyra szoktunk a nyugdíjasoknak ilyen 2-3 ezer forintos ajándékutalványt biztosítani, és idén sajnos nem bírtuk kifizetni ezt a beígért pénzt, mert nem volt a számlán pénz, és azért nem volt a számlán pénz, mert mi előlegeztük meg a közjegyzőség finanszírozásához a pénzt. És az elkövetkező időszakban is ugyanez lett volna, hogy mi nekünk kellett volna tartani a hátunkat, vagy nekünk kellett volna előfinanszírozni. Mert most hiába spórolok én egyik oldalon, a másik oldalon meg leszedik a számláról a pénzt és elviszik. Hát ez abszurdum. Nagyon remélem, hogy jövőre ugyanitt egy működő apparátus, egy berendezett hivatalba, közmegelégedésre hasonlóan üvegpoharakból, kristálypoharak fog kocintani. Úgyhogy egészségünkre, egészségünkre. Mai napon akkor ezek szerint egy gyorsasági rekord. Gyorsasági rekord, gyakorlatilag 6 óra alatt vagy 5 óra alatt lerendeztük az egészet. Tehát gyakorlatilag elhoztam mindent, holnap ugyanígy berendezzük az egészet, és hétfőtől indul a munka. Tehát ez egy akkora teljesítmény, hogy... Szerintem ez példátlan. Ez biztos, hogy az csak... példátlan. Jó, én is azt gondolom, hogy erről mindig beszéltünk, hogy újat milyen áron lehet létrehozni, és sajnos mindig van mögötte küzdelem. Igen. Tehát nem lehet úgy elindítani valamit, az új születés az mindig fájdalmas, és itt most ez valami ilyesmi volt, úgyhogy itt most építkezés lesz, ott pedig azon gondolkodnak, hogy csődbe mennek, vagy nem mennek. Tehát... Megmondta az ember, hogy most hogy vagy csődbe vegyünk, vagy nem. Hát Szentmárton tartotta fenn gyakorlatilag az egészet, ő vitte a terheket. Nem tudom, hogy miért nem tudták tisztelni ezt. Én legalábbis így az erőt azt érzem. Megjelent a mi Urunk Istenünk, ő a királyunk, övé az erő és a hatalom mindörökké. Urunk megjelenésének ünnepe van. Az evangélium a napkelti bölcsek látogatásáról szól, ami annak az örömhíre, hogy az egyház, az Isten népe egyetemes, abban minden népnek, minden kultúrának, minden embernek helye van, Isten mindenkit szeret. Vizsgáljuk meg lelkiismeretünket és bánjuk meg bűneinket. Kérünk mindenható Istenünk, küld el szent lelkedet a kenyérre és borra, hogy Jézus Krisztus jelen legyen közöttünk testével és vérével. A kínszenvedés előtti estén, vacsora közben Jézus kezébe vette a kenyeret, majd hálát adott, megtörte,
tanítványainak A adta. szebb karácsony az Epifánia görögül. Az volt eredetileg az egyházban a karácsony, a napkelti bölcsek látogatása, a Jézus megkeresztelkedése és első csodatette. Ez egy ilyen ünnep volt, Epifániának hívták, ami azt jelenti, hogy megjelenés, tehát amikor Isten megjelent köztünk. Ugyanígy kezébe vette a borral telt kelyhet, ismét hálát adott, odaadta nekik, és így szólt. Vegyétek, és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek, és mindenkiért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Edith, termébe. Edith. Péter, meghozták már a gázt? Igen. Mikor hozták meg? Tegnap fél kettőkor. Ja, és akkor már még nem lehetett befűteni? Hát megy a fűtés. Mert nincs valami meleg. Nem elég. Egy korszerű fűtési rendszert követelt meg az iskola felújításával nyert pályázat, a FÁR pályázat, és itt tartályos gáz biztosítja az idei tanévtől kezdve az alapanyagot a fűtésünkhöz, és itt fennakadás most már második alkalommal történt ez ügyben, mivel hát kifogyott a tartály, és a fűtésrendszer így leállt. A FÁR program kikötötte, hogy az épületeket csak korszerűen lehet üzemeltetni, tehát a hagyományos vegyes tüzelés az nem felel meg, mert ugye az nem korszerű, és ezért mindenhol kötelezte a kivitelezőt, hogy gázt telepítsen, de azt nem tudta senki szavatolni, hogy mivel fogja a falu föltölteni, mert mondjuk levegővel föl lehetne tölteni. Ugyanis például az iskola esetében az iskola és az óvoda az körülbelül 300 000 forintos éves fűtési költsége volt évekre visszamenőleg. Most egy gáztartálynak a feltöltése 400 000 forint, és az előkalkulációkat tekintve, ugye, hogy bővült az iskola egy tornaszobával, az azt jelenti, hogy 4 tartályra lenne szükség egy fűtésidényben. És akkor azt a tanácsot kaptuk, hogy pályázzunk olyan költségtérítésekre, amit ilyen szegény falvak megigényelhetnek, és akkor tulajdonképpen erre van majd valami külön lehetőség, hogy esetleg megkapjuk. Na most esetlegre vagy hara egy falu nem tervezhet költségvetési évet. Mire várnak? A pénzt akarok felvenni. Tessék? A pénzt akarok felvenni. Milyen pénz? Hát ez a szociális segély. Mi a szakmája? Nekem? Parképítő gondozó. Parképítő gondozó. Bútorfonó, kosárfonó, minden. És nem jut munkához. Sajnos. És a szociális segély az mennyi? Ez 16 000 pár száz forint. Most ebből? Hát sajnos. Kapjuk a zsíros pénzt. Az önkormányzat munkájában. Mióta vesz részt? 90-ben. Kisebbségi önkormányzat az elnöke. Cigány kisebbségi önkormányzatnak az elnöke? És például ebben a faluban, ahol mindenki cigány ember, itt mi szükség van egy kisebbségi önkormányzatra? Hát különböző rendezvényeket tartunk itt most. Át akartunk alakítani egy irodát mi is, csak úgy már el is kezdtünk, csak abba hagytunk ezt az irodát, mert anyagilag kevés ez a pénz, amit kapunk az államtól, ez a 680 000 forint. És ehhez kellene több pénz nekünk. Most itt a szomszédfaluban vannak kb. 15 cigány család, azok is 680-at kapnak évente.
Meg maguk is, ahol Mi is 680, pedig itt 1134-en vagyunk. Ezt nem bírálta az állam jónak. Hát itt legalább kellett volna az 5-szörösét legalább, hogy megkapjunk. És ebből a szűk keretből nem tudunk kigazdálkodni. És miket kéne ebből kigazdálkodni ebből? Hát, hogy irodát fönn tudjunk tartani, az már nem lehet. Mert az iroda az el is vinni az összes pénzt. Legalább egy alkalmazottat föl kéne venni, és ezt fizetni kell. Csak tudja, azt nem értem, hogy ebben a faluban mindenki cigány. Akkor miért kisebbségi önkormányzat? Hát akkor az önkormányzatot kéne ugye, most ezt a erősíteni. pénzt akkor adjuk ott az államnak? 180 000. Hát amúgy is nagy a szegénység itt ebben a településen. Ezért gyakorlatilag van egy önkormányzat, ami cigány önkormányzat, és van egy kisebbségi önkormányzat, és az is cigány. Igen, tavaly ez is létrejött. Most külön pályázatot csináltunk ebbe az évben, FAR programtól meg is nyertünk 23 milliót. Most, és abból mi lett? Hogy? Abból a 23 millióból most, mi lett? Mindjárt mondom. Most ebből, amit nyertünk 23 milliót, most, hogyha ez a cigány kisebbségi önkormányzat nem létezett volna, akkor ezt a pályázatot nem nyertünk volna meg. Ezt. Most ebből be kell bútorozni az új körjegyzéséget, amit tavaly megnyertünk, 70 milliót nyertünk arra tavaly, és abból vettünk bútorzatokat, veszünk, akkor számítógépeket, ezt már nyertünk, 9 darab számítógépet, akkor kisebbségi önkormányzat tegnap kapott egy papírt, kaptunk, mi is nyertünk egy számítógépet, akkor egy nyomtatót nyertünk. De milyen terveik vannak? Szóval hogy szeretnék segíteni az embereket? Hát a terveik, vagy csak úgy terveink, hogy csak komoly pénzeket kapunk az államtól. Jöjjön ide nyugodtan. Komoly pénzeket fogunk kapni. A terveik az vannak. Csak minden tervet nem tudjuk megvalósítani ebből a pénzből. És ugye kézzelírjuk meg, vagy? Nem, szeretném nyomtatni. Szeretettel köszöntünk minden kedves vendéget. A Szent Márton Tánc Klub Így megyünk Európába című műsorát. Mi így megyünk, nincs oda. De oda volna. Írom. Oké, akkor még egyszer. Szeretettel köszöntünk minden kedves vendéget. A Szent Mártoni Tánc Klub együttes, nincs együttes. Húzd ki. Menj fel. Szeretettel köszöntünk minden kedves vendéget. A Szent Márton Tánc Klub, mi Így megyünk Európába című műsorát láthatják. Gellért Oszkár, közös szegénység. Megvertnek lehet, legjobb egyedül. Odoba vánszorog a sebzett állat. De népek vagytok, s nép nem menekül barlang mélyére, hol magány találhat. Mivel minden remeted arc mögött ég valami, ha észbe kap a szolga, és azt keresi, ami összeköt, ami a társtalanságot feloldja. És akkor nincs többé szolganép. Sejt is vállalja már a közösséget. Barlang mélyéről a napfényre lép, akire szegénységet mért a végzet. És csak ha a szabadságra képtelen, remegjen a jövőtől az az ország, és vonítson fel benne minden félelem, ha meg nem élte a szegények sorsát. Mert nincs magány, s külön cella sincs, csak nagyvilág népek közös hazája, és közös szegénység, átkos drága kincs, világszabadság áldott iskolája. Az érzést elhallgattatni, úgy sem tudom. Az álmot meg nem álmodni, úgy sem tudom. Ujjait köztakon, szétszáll, mint szürke por, és a perc hordja el. Azért vannak a jó barátok, hogy a rég elfutott álmod visszahozzák néked majd egy szép napon. Azért vannak a jó barátok, hogy az eltűnt boldogságot visszaidézzék egy fázós alkonyon. Azért vannak a jó barátok, hogy
len nincs telenség van. Innen elképzelni, nincs az embereknek már fantáziája arra, hogy vajon velem mi történik, hogyha én egyáltalán egy nyelvet tudok, én elmegyek külföldre munkát vállalni. Nincs ilyen fantáziálás. Az írásbelivel kezdenénk, mindenki kap egy ilyen előre elkészített feladatlapot, azt kérném, hogy írja fel mindenki a nevét, és nem kell megijedni, hogy több oldalas, azért több oldalas, mert nagyon sok információ van rajta, tehát az a lényeg az egésznek, hogy a kérdések egyértelműek, karikázd be, húzd alá, választ ki, tehát nagyon egyszerűen azt érzem át, amikor próbálunk munkát találni az embereknek, hogy nincs, aki foglalkoztassa őket legálisan. Tehát most én fölvállaltam a képzés kapcsán, hogy X embernek állandó munkahelyet teremtek, erről is volt már szó. A képzés lassan befejeződik. Kopogtattam, ígéreteket kaptam, és szembesültem azzal a könyvelő által, hogy 5000 forintot kellene minden személy után napidíjba adni ahhoz, hogy az embereket be lehessen jelenteni. Semmelyik cég, csak a munkára van szüksége. Tehát itt lehet akármiről beszélni, de amíg nem kapjuk meg ezt a lehetőséget, hogy igazán azokat az embereket, és nem csak a cigányokról van szó, hanem a magyarokról is, akik ennyire leszakadtak, egyáltalán emberszámba vegyék, addig ezek maximum egy-egy ilyen embernek az álma marad. Azért jöttem ide, hát a munka miatt, hogy dolgozzuk. Nem az oklevél miatt, legjobban a munka, hát hogy legyen munkánk. Eddig nem volt? Hát honni munkanélkül vagyunk. De hát a szőlészetben azért tudtak dolgozni ilyen napszámban. Hát, de, és ha majd az is, mert feketén megy, akkor mi lesz bennünk? És elkapnak, mit tudom én, na? Azért jöttünk ebbe a tanfolyamra, nem? És az Ibolya, nem, kaptuk egy ígéretet, az Ibolya sajnos ezt akarta elérni, hogy azért tanuljunk. Igen. Hogy azt mondta, hogy lesz egy biztos munkahelyünk, egy éves munkahelyünk, és sajnos nagyon csalódtunk mi is. Igen. De hát azért nem mondjuk abban most már ezt a vizsgát. Próbálkozott szegény, de hát... De miért éppen ő is azért... Hát mert azt mondta, nincs lehetőség, munkalehetőség. Ja, hogy közben derült ki, hogy igen, hogy még sincs lehetőség. Most ugyanúgy levizsgázunk, de viszont szeretnénk, hogyha bejelentett munkánk lenne. Mert mi ezért csináljuk az egészet, mert mi már túl vagyunk a 4. X-en végül is, és a munkaügyen azt mondják, hogy aki 35 elmúlott, az már túlkoros, nem foglalkoztatnak minket sehol. Igen. Ezért szerettük volna ezt, hogy ezzel a bizonyítvánnyal elérjünk valami bejelentett munkát, hogy az legyen nekünk. Ezért csináltuk az egészet. Amikor napszámba mennek, az teljesen fekete munka? Az olyan, most mondjuk, ha egy kicsit csepereg az eső, akkor már nem lehet elmenni, akkor már nincsen pénz, vagy olyan, hogy elmegyünk reggel, és akkor visszajövünk, mit tudom én, 10 óra, akkor már megint egész napunk elment, és semmi értelme az egésznek. Ezért kellene a bejelentett munka. Családja van? Van. Igen, segélyben. A munkahely az, amiből kevés van. Most ennek a problémának a megoldását nem nekem kellene megoldani, megfejteni, de egy atombombán ülünk, és rövid időn belül itt nagyon nagy gondok lesznek, és ezt a problémát, ezt a cigány kérdést, ahogy lehetne mondani, ezt a társadalom nem kezeli kellőképpen a véleményem szerint. Egészséget. És munkát. Igen, és munkát. Jó,
egy kitörési pontot keresünk a falunak, azok, akik szeretnénk, hogy itt valami megváltozzon. Na most, hogyha elindulunk ezen a vonalon, hogy önálló intézmények egy faluban, mondjuk bővülve egy szociális intézménnyel, akkor itt egyrészt egy csomó munkahelyet teremt a falubelieknek. Tehát, hogyha itt vannak intézmények, amit el lehet látni, akkor ahhoz munkahelyeket lehet rendelni. Akkor egy önkormányzat megerősödik, stabilizálódik. És a falunak gondolom, hogy ettől egyre jobb lesz, hiszen ez az intézményhálózat folyamatosan tud embereknek munkát adni. Nem 2 állást tud adni, hanem 12-t vagy 20-at. És hogyha mondjuk itt van teszem azt egy régió központ, vagy teszem azt egy beárs központ, egy beárs nyelvi, kulturális, hagyományőrző és ilyen típusú központ, akkor arra már kénytelen a megye odafigyelni, akkor nem teheti azt meg, hogy titeket ott vagytok a határ mellett, lesöprünk a térképről, mert hír sincs belőletek, ti ott igazán nem csináltok semmit. Itt konkrétan igazolja az önkormányzatot ugye a több megnyert pályázat, hogy effektíve itt beruházások történtek, munkahelyek teremtődtek. Ez egy erő. És most annyiból szerencsés, hogy tényleg azt vettük észre, hogy az uniós pályázatok kapcsán, hogy ha most Alsó-Szentmárton beírja vastagon a nevét ezekbe az uniós pályázatokba, és azt mondja, hogy 100%-ig cigány lakosú, 90%-os munkanélküliség mellett, és itt van tényleg egy teljesen elhalt környezetben, akkor egy-egy pályázatot folyamatosan meg lehet nyerni. Egy pár perc türelmet kérnék még. Miután 10-re lett meghirdetve, hogy aki szerintem ide akar jönni, az már itt van. Jó? A falu szükségszerű lépéseként látjuk azt, hogy integrált iskola-óvodát szeretnénk megcsinálni. És akkor át is adnám. Tisztelettel köszöntök mindenkit. Következőről van szó, a képviselőtestület és polgármester úr nagyon régóta beszélte már azt, hogy hogyan lehetne gazdaságosabban működtetni az iskolát, és hogyan lehetne költségkímélést létrehozni. Eddig úgy volt, hogy egy körzeti általános iskolába jártak a gyerekeink, ahol a székhelye az Egyházasharaszti volt, az alsó tagozat az pedig itt volt egy Alsó-Szentmártonban. Az iskola önálló költségvetésű szerv volt, igazából nem láttunk bele a pénzügyi helyzetébe, nem tudtuk arra rábírni az intézmény vezetését, hogy gazdaságosan működjön. Nagyon sok olyan pénz ment ki, áramlott ki, amit a mi véleményünk szerint mérsékelni lehetett volna, és úgy gondoltuk, illetve gondolta a képviselőtestület polgármester úrral együtt, hogy egy gazdaságosabb módszert próbál kialakítani, úgy próbálnánk megoldást találni, hogy az alsó tagozatot és a napközi otthonos óvodát egyesítenénk egy integrált intézmény keretén belül. Egy vezetője van neki, és gyakorlatilag egy intézmény keretében a 3 éves kortól 10 éves korig látja a gyerekek oktatását, nevelését. Az óvoda továbbra is egy csoporttal fog működni, és továbbra is első, második, harmadik és negyedik osztályt szeretnénk működtetni, a nemzetiségi oktatással szeretnénk kiegészíteni, illetve korábban ilyen, nem is tudom, hogy mondják a pedagógusok, fejlesztő, igen, köszönöm szépen, igen, előkészítő fejlesztésre, köszönöm szépen, lenne szükség, ez tükrözni fogja az intézkedési terv is, ezt a fejlesztést, előkészítést, és fogja tükrözni a pedagógiai program is. Tehát mindenképpen azt akarjuk, hogy a gyerekek egy jobb helyzetből induljanak, mert korábban is beszélgettünk arról, hogy mi lehet az Alsó-Szentmártoni lakosoknak a kitörési pontja. Itt gyakorlatilag csak a munka meg a tanulás, a munkát a felnőttekre lehet érteni, a tanulás pedig egész kiskortól, én azt mondom, hogy már óvodától, illetve kisiskolás kortól kezdődően lehetne ezt meglépni, és úgy gondolta a képviselőtestület, hogy ezért hozza létre az integrált intézményt. Elhangzott már az, és az is ugyanúgy tényként, a tanárnő is tudja bizonyítani, hogy ő neki nem adják meg azt az esélyt, hogy megpályázzák ezt az állást. Dehogy nem. Mert ki lehet hangoztatva, hogy itt nem kívánatos személy, mert nem tudnak vele dolgozni. Azt tudom elmondani, hogy a vezetővel nem volt közvetlen kapcsolat.
Hiába voltunk itt most már 3-4 hónapja, itt egymás szomszédságában vagyunk. Gyakorlatilag egy komplexumot szeretnénk képezni, ami abból a óvoda, iskola, hivatal ne legyen úgymond ennyire széthúzása. Ide látgatják a szülőket, és itt magyarázzák el a dolgokat. De minek? És miért pont évvégén? Az a lényeg, hogy itt fejlődés történjen. Ezért történt az is, hogy a körjegyzőségből kiváltunk, noha ott is bizonyos értelemben voltak ilyen meg nem értések, de az is a faluról szólt. A környező településeken mindenhol csökken a gyereklétszám, csökken a lakosság létszáma. Alsó-Szentmártonban rohamosan növekszik. Most is van 50 csecsemőnk, ez az 1137 főhöz képest nagyon szép gyereklétszám. Itt évről évre növekedni fognak a gyerekek létszáma, ez egyre több óvodás, egyre több iskolást jelent. Ha ezt az integrált intézményt meglépjük, a következő lépés 1-2 év múlva talán az lesz, hogy tudunk egy 6 vagy akár egy 8 osztályos iskolát létrehozni Alsó-Szentmártonba. Ez éppen olyan, mint a polgármesteri hivatalból vagy a körjegyzőségből a kiválásnál sokan ellenezték, most ott tartunk, hogy polgármesterekkel tárgyalunk arról, hogy csatlakoznának ide, és esetleg körjegyzőségi székhely lenne Alsó-Szentmárton. De valahol tudomásul kell venni, hogy ez a település annyira dinamikusan fejlődik, hogy egy kis körzetnek a központja lesz néhány éven belül, akár közigazgatásilag, akár oktatási szempontból. Ha olyan vezető van az intézmény élén, aki nem képes a megújulásra, akiben nincs már kellő dinamizmus, aki nem látja át, hogy itt most már nem csak arról van szó, hogy 8 órát letanítunk, ahogy a polgármester mondja, az talán, bár érdemei elismerése mellett talán nem biztos, hogy a legmegfelelőbb személy számunkra arra, hogy az itteni pedagógiai munkát vezesse, irányítsa. Én sem voltam itt senkinek, és nem tettem kijelentést képességbeli vagy szakmabeli tudásával kapcsolatosan, és én ezt viszont kikérem magamnak, hogy esetleg nem vagyok dinamikusabb. Én azt vallom, hogy bármelyik fiatal kolléganő mellé oda merek állni, mert annyi szaktudást és a gyakorlatról nem beszélek, ami számomra akármilyen is esetleg legszupermodernebb nyelvvizsgával rendelkezik, de a megszerzett tapasztalatok, ami a hosszú évek során összegyűltek, az egy ember számára mindig kincset jelentenek. Akkor vajon mivel magyaráz az, hogy a környékben sehol nem szívesen fogadják a Szentmártoni gyerekeket? Mert annyira hátrányos helyzetűek, annyira neveltlenek, hogy egyházas paraszt is csak azért fogadja, mert kénytelen fogadni. Ha olyan magas lenne a színvonal, oktatásilag, pedagógiailag, mindenféle szempontból, akkor örömmel várnák őket. Van például a Nagyharsányban van egy kiváló iskola, egyszerűen nem szívesen fogadnák oda a gyerekeinket, mert kiváló pedagógus gárda van, nagyon jól végzik a munkájukat, és egyszerűen azt mondják, hogy ebben a gyerekanyaggal, ami itt van, elnézést a csúnya kifejezésére, nem tudnak mit kezdeni. Na most akkor... És akkor az ember elgondolkodik rajta, hogy ha olyan ragyogóan megy a munka itt 1-től 4 osztályig, akkor utána miért fintorog mindenki az Alsó-Szentmártoni cigánygyerektől, miért csak egyházas haraszti, mert ő neki kötelessége, miért csak oda mehet iskolába. Ha annyira jó lenne a színvonal, a képzés, a nevelés, az oktatás, minden, akkor igenis mindenhol fogadnák őket örömmel. Szerintem ezt csak most érzed át, hogy mennyire jó lett volna, ha együttműködsz itt a hivatallal. Mert tudni, nem telefonálni kell, itt vagyunk a szomszédban 50 méterre. És mondta, hogy a jegyző úr elmondta, hogy nem fordítva történik ez az egész, hanem hogyha neked valami gondod van, azt jelzed mindenképpen. Annál is inkább, mert hogy nem egy szülő, nem 2 szülő jött be hozzám, hogy én tegyek rendet, meg csináljak rendet. Egészen odáig, hogy a riasztónak tulajdonképpen amikor megszólal. Ott van elsőként a te telefonszámod, a te nevedet adtuk meg. Hány esetben, Péter, pontosan te? Hány esetben mondtam azt, hogy az Évát rászol? És akkor te mondtad nekem, hogy az Éva néni ki is jelentette, hogy őt nem szabad zavarni, főleg hétvégén nem. Én mit mondtam? Ez most hogyan kapcsolatban? Nekem az érzéségem. Mikor mondtam én ezt neked, hogy ne zavar? Nem én nem zavarom. Hát, hogy én ne zavarom. Onnan nem zavarhatják az Évát. Mikor mondtam én ezt neked? Mit? Én fölhívtalak, és azt mondtam, Péter, de hát miért engem hívsz föl, amikor nem is én vagyok az első számú? Te azt mondtad, hogy az Éva néni kikötötte, hogy őt nem lehet. Szóltam az Éva néni. És akkor miért az érező? Hát de kinek szóljak akkor? Kit keresek? Ha ő a tanyiskola vezetője. Én szóltam neki, telefonáltam neki. Akkor a fűtésről nem is esett szó. Arra nem is beszélve a fűtésről. Tehát, hogy ott mindféle malőrök voltak végig. Onnan kezdve, hogy az egész voltak,
összefoglalva ezt az egészet, nem erről van szó, hanem az, hogy azt mondod, hogy te nem önálló vagy, meg hogy téged gyakorlatilag az Imréjék irányítanak, és hogy gyakorlatilag, hogy majdnem azt mondod, hogy mostohaként vagy itt titulálva, tehát hogy kevés pénzt kapsz, meg stb. De hát akkor miért vállaltad el ezt a vezetői posztot? Hogyha te ebben az egész dologban látod a problémát, és nem akarsz lépni. És az önkormányzat miért nem látja ezeket a problémákat akkor? Mert kérdése lehet válaszolni. És nem téged kérdeztem. Én meg válaszolok rá. Helyette. Mert sajnos nem engeded meg, hogy beszéljen. Igen. Tessék, mondjál talán, hogy miért nem működött együtt magával. És a fűtésről nem is beszélve, onnan kezdődött az egész. Hogy maga szólt, hogy nincs fűtés az iskolában, és hogy miért meri ezt hangoztatni. Itt van a fűtő. Polgármester úr, elnézést, minden jelező van, ami hiányzik az iskolában, mi le van adva írásba az igazgatónak, ami hiányzik. Nem nektek adtuk le, hanem az igazgatónak. Pontosan. De nincs pénz az iskolának. Leárt a munkaról, másik munkaruhat kéne megvennem. Saját ruhámat égetem el. Nincs pénz az iskolának. Mert 4-5 millióval tartozik az iskola kajára minden. És ezt látja az önkormányzat? De azt nem látja az önkormányzat, semmit nem tud semmi. Miből ered az egész? Itt a fűtésről ered az egész, fűtés miatt. Abból ered az egész. Ce ți-am zis să-ți iei? Ce minute ești? Tu ai zis, păi ia să nu zăvoresc, ia mă scrisul. Când ți-am zis, vreau să fac o prin, vreau să mă trimit, polgármester de așa muncinos bază. Tu ești muncinos. Auzul, ez nu Carolul meu cu școala țin. Tu ești muncinos. A polgármester de bază. Cine ești Carolul? Ce-al dat? Apa zis. Carolul meu că șpițli meu că spun la micit tot, ami történik az iskolában. Miért nem vagy az? De cine nu știe? De kinek szóljak? De cine nu știe? De kinek szóljak? Itt dolgozok a școală. Kinek szóljak? Hát ha így hát eu am főnökkel. Hát nem is leszek főnök. Te mindig. Eu szerződés mész. Én szerződés augusztus 30-ig. És úgy sássuk és nagy nem úgy aici. Én úgy is tudom. És tu trebuie să-ți spun Hát de olyan harcos, ami vagy, polgármester, dintetre, bazd meg. Ce să spune? Én beszéltem még veled, că eu sunt rosszul vrei pe Ibanén. Hát a sácsi mincsonos és hasznos polgármester csér, bazd meg, ez így van. Spune olyan harcos vagy. Nem, még nem kezdjük. Elnézést, mert most tegnap tudtam meg ezeket is. Hogy Isten igazából most kicsit nehéz. Most tudtam meg ezeket a dolgokat, és egész jól alig aludtam, hogy beszélni is nehezen tudok. Már tudtam már róla, de úgy igazándiból az itt nem csak ez pletyka szinten fog menni, de szerint lehet, hogy nem. Sőt, biztos, hogy nem. No, szevasztok! Most a kamerán kívül mire kíváncsi? Bármire, amit elmondtam. Az én apám az képviselő. Budai úr az édesapja? Nem, Vas Péter. Vas Péter? Az. Hallott már róla? Miket hallott róla? Most maga beszéljen. Akkor maga az ifjú Vas Péter. Nem. Akkor a Vas? Pál. Pál. Maga Igen. Vas Pál. Sok név A második gyere vagyok. Én úgy tudom, hogy az édesapja is, meg az ifjú Péter is, tehát a Péter fia is, ez mind a kettő az önkormányzat, tehát a testület tagja. És azt mondják, hogy ők ketten azok, akik ellenzékben vannak. 100%-os, igen. És csak ketten? És többi nem. Többi nem. Akkor maga szerint mi történik itt? Amit a másik fél akar. Két vezér egyéniség van, ennyi. Két vezér egyéniség van. Az egyik a Vas, a másik a polgármester Bredberg. Az édesapja Vas. Igen. Na most a Vas mellett vannak ugye vők, sógorok. Na most én annyit tudok mondani, ha a Vas brigád elindul, akkor tarol. És ha tarolna, akkor hol lenni? Börtönben. Ezt nem akarjuk. Inkább mit csinálunk? Elviseljük. A táboriékat? Elviseljük a táborékat, és nem az viseljük el, hogy minket
szekál, mert minket nem tudok szekálni, mert ennyi beleszólások nincs abban, hogy mi mit keresünk, hanem elviseljük azt, hogy a falut folyamatosan basztatják, zsinórba csupálják, döglesztik így, ahogy vannak. Mert köztudott, hogy rengeteg analfabéta van Szentmártonban. Ezt én aláírom, bárki előtt aláírom. És egy analfabétának, ha én adok egy doboz cigit, meg fizetek egy sört, akkor előtte én vagyok a sztár. És megcsinálom 400 fővel, akkor én vagyok a polgármester. Én rákérdeztem apámra, mondom, apám, miért nem akarsz te polgármesternek indulni? Mert hülyeség, azt mondja, mutasság. Mert ezeken az embereken nem tudsz segíteni. Így van. Ezeken csak úgy tudsz segíteni, ha adsz neki. Hát itt együtt élnek, hát segíthetnének is egymásnak. Maguknál. Betű, formalitás szerint maguknál egy összetartunk. De itt az életben nem. Hát maguk is keresztények, hát itt mindenki katolikus hívő, megy vasárnap zarándokolni már. Igen, és? Ennek az a lényege. Mi? A keresztény, hogy mondjam, együttérzés, segítés. De ha van pénz, nincs kereszténység. Ha érzem a pénz szolgál, bazd meg a keresztedet, meg a hitedet. Most bocsásson meg, hogy így beszéltem. A keresztet meg a hitet basszátok meg. A pénz, a hatalom, a többit meg leszorul. Még egyszer mondom. Az ember nem tud a pénzen felül emelkedni? Nem. A pénz. Én vagyok a pénz, és kész. Maga sem tud felül emelkedni? De tudok. Miért gondolja, hogy a többi nem? De még egy pillanat, tudok, de nálam is az első a pénz. Sok tisztelettel köszöntöm az Egyházas Haraszti Általános Iskola és Alsó Szentmártoni Iskola fenntartó társulatnak a fenntartóit, a Siklós-Nagyfalusi önkormányzat polgármesterét, az Ordi polgármester urat, a Szentmártoni polgármester urat, Kistapolcai polgármester urat, a jelenlévő jegyzőket, az iskola képviseletében az igazgató urat, helyettesét és a szakszervezetet, továbbá az Egyházas Haraszti alpolgármester urat. Gyakorlatilag azt szerettük volna az Alsó Szentmártoni képviselőtestület, és jó magam is, hogy a tagiskola és az óvoda gyakorlatilag integrált működésben tudjon működni a szeptemberi kezdéssel, és ehhez kérném a társulási tanács hozzájárulását. Na most, hogyha természetes senki nem akadályozza meg, hogy Szentmárton új iskolát csináljon, de az idei évre mi fölvettünk egy csomó normatívát 116 millió forint összegben. Utána számolt a másik 4 község, vagy volt erre alkalma, hogy mennyivel többen fog nekünk ez kerülni? Mert marad körülbelül, ugye 60-70 gyerek, iskolaigazgatóra nézek, 70 körül van lenn. Marad még 200 gyerekünk, igaz? Na most a 200 gyerek 70 normatívával kevesebb lesz. Én azt tudom mondani, hogy a 70 fővel csökkentett gyereklétszámmal a 4 község felkészülhet arra, hogy gyerekenként olyan 15-20 ezer forinttal már hozzá fog kelleni járulni. Na most azt végig gondolták-e, hogy egyrészt a szülőknek önálló iskolaválasztási joguk van. Azt mondják, hogy nem járhatom ide, hanem elviszem Nagyharsányba. Vagy azt mondja a Siklós Nagyfalu, hogy van 60 gyerekem, ha ide 20 000-et kell fizetni, Nagyharsány meg nem kér egy férjét, se, akkor kötök Nagyharsánynal intézménytársulást, vagy belementem, mert oda se kell jelen pillanatban semmit fizetni, és oda viszem a 60 gyereket. Akkor mit csinál itt az iskola már csak 140 gyerekkel? De ugyanezt elmondhatom Szentmártonnak is, hogy mi van akkor, hogyha 70 gyerekből azt mondja a szülő, hogy 30-at vagy 20-at elviszek, hiszen a tiszi hatására már 30-40 gyerek között már, de legalább 30,
jár Siklósra katolikusba, meg járnak máshová is. Én köszönöm, hogy aggódsz Szent Mártonért, meg ezért az egész dolgokért, de a dolog nem egészen ilyen egyszerű, és az érintett tárgykörben hidd el, hogy még mi is végig jártuk ezeket a dolgokat, és lépcsőről lépcsőre végig járjuk. Oké, nem miattatok aggódom, bocsáss meg, miattatok csak megjegyeztem azt, hogy ha csináltátok te dolgotok, hát én nem voltam ott, de az én másik községeimre aggódom, akik szintén nagyon szegények és nincs pénzük. Azért én szeretném megemlíteni, hogy a mai nappal az iskolának a szállítók felé történetesen 4.316.743 forint a kifizetetlen számlája, és az iskola dolgozói felé is tartozik körülbelül 500 000 forint, ez körülbelül. Az iskola számláján per pillanat 19.386 forint van, és én azt szeretném, még mielőtt ez a szétválás megtörténik, ha a Gestor önkormányzat részéről is kapnánk egy részletes elszámolást mondjuk az idei normatíváról, illetve az átutalásra történt összegekről. Pontosan le van fektetve, hogy mennyi pénzt utaltunk át nektek, mire, mit kaptatok? Amit mi kaptunk, mi tudjuk. Esetleg amit kapnunk kellett volna, azt nem tudjuk. Ennek egy olyan rendje volt, hogy ennyi meg ennyi normatívának kellett leérkezni. Ez megjelent az iskola számláján, történetesen ebből ennyi volt a bér, ennyi a járulék, és feketén-fehéren ott maradt az az összeg, amivel az iskola gazdálkodhatott volna. Ezt ki kell, hogy hangsúlyozzam, hogy gazdálkodhatott volna. Mivel Alsó-Szentmárton, mint Gestor önkormányzat részéről az utalások nem ebbe a rendszerbe történtek. Ez nagyon jól tudja a jegyző úr. Biztos, hogy kaptunk nagyobb tételeket, megvan, melyik nap, ha kell, akár most felolvasom, nincs erre szükség, ugye? De tulajdonképpen ebbe az 5 hónapban mi ezt így nyomon nem követhetjük. Nem volna-e sokkal meggondoltabb, hogyha ezt egy évvel elhalasztanánk? Ez csak annyit hadd jegyezzek meg, hogy gyakorlatilag a körjegyzőségből való kiváláskor számtalan jelét tudtuk annak adni és bizonyítani, hogy mennyire tudunk egymásnak gátat szabni és akadályt. Én azt kérem a társulási tanács valamennyi tagjaitól, hogy ez irányú szándékunkat azt mindenképpen próbálják előtérbe helyezni, és hogy végig tudjuk vinni. Természetesen én is azt mondom, hogy aki menni akar, azt hagyni kell menni. Az, hogy továbbiakban hogy kilódik, azt majd meglátjuk. Még annyit, hogy nagyon kellemetlen helyzet az, saját tapasztalatomban mondom, amikor a leigényelt normatívát ilyen kétszeres banki kamattal kell visszafizetni, és 2 év múlva döbben rá a paraszt, hogy hoppá, tévedtünk. Köszönöm. Tegyük napirendi ponttá, hogy megszavazzuk ezt. Aki ezzel egyetért, a társulási tanács tagjait kérdezem, akkor azt készfeltartással jelezze. Köszönöm. Mi is szeretnénk felköszönteni önöket. Köszönjük szépen! Összeszedem már magam. Kitartó és álhatatos munkájukat, melynek középpontjában mindig a gyerek állt, köszönjük több évtizedes munkájukat, amely által a falu oktatásának meghatározó személyiségévé váltak. Mindig példát mutattak a gyerekek számára a munkához való hozzáállásukkal és erkölcsi moralitásukkal. Hosszú idő alatt szinte tagjává váltak a falunak, ami nem kis dolog, és kevesen tudták ezt elérni. Nem tudjuk eléggé hangsúlyozni. Köszönjük szépen! Sok erőt, egészséget és kitartást kívánunk a továbbiakban.
Otthoni Általános Iskola és Napközi Otthonos óvoda vezetője, Bába Lívia köszöntő beszédét hallgassák sok szeretettel. Nagy-nagy szeretettel köszöntöm a szülőket, a gyerekeket, vendégeinket és a falu lakosságát. A falu vezetése megbízott a közös igazgatású intézmény irányításával. A vezetői poszt betöltésére örömmel mondtam igent, és vezetői sokoldalúságomról szeretnék tanúbizonyságot tenni a közeljövőben. Az álmot meg nem álmodni úgy sem tudod. Ezért álmodj szebb jövőt, és úgy emlékezz rá, mint megvalósult tegnapra. Megkérem Lankó József plébános urat, mondja el ünnepi beszédét. Kezdjük az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Egy ismerős iskolaigazgató a pedagógus napon a következő ünnepi beszédet mondta kollégáinak. Gyerekként megtanítottak arra, hogy minden pedagógust tisztelnem kell. Pedagógusként és iskolaigazgatóként megtanultam, hogy minden gyermeket tisztelni és szeretni kell, akármilyen is az. Imádkozzunk, hogy ez így legyen. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a Te neved, jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Lívia, szia! Gyere már ide egy kicsikét. Kaptunk a polgármester úrtól és a jegyző úrtól engedélyt arra, hogy fölvegyük az éttermet. Nem, most biztos, hogy nem. Nem mehetünk be az iskolába? Én nem hagytam erre utasítást. De hát kérdezd meg tőlük, onnan jövünk. Hát, mert azt nem engedett, hogy az iskoláról bárki is beszéljen. Nem engedem, mert védeni fogom, és védeni fogom a tanáraimat, a diákjaimat, és az iskolát, és az óvodát, és nem hagyom. Mert azt gondolod, hogy olyan dolgot szeretnénk belőle kihozni, ami nem kárára tudom, van az nem iskolának. tudom, hogy ki mit szeretne kihozni, meg stb. És így bezárjátok lakattal.
Igen, mert máshol közlekedünk. Szia, Lia! De jártok ebbe az iskolába? Nem, Harasztira. Igen, és miért oda jártok, mikor itt is van harmadik? Hát, ott jobb. Ott meg vagyunk szokva már. Elsőtől oda járunk. De hát nekem rossz Harasztiba, mert máma harmadikosoknak annyit kellett szenvedni. Nyavajogtok a tanárnének, hogy éhesek vagyunk. Menjünk ezzel a busszal, haj. Hát én. Máma nem volt ebéd az iskolában? Nem. Mi van ezzel az ebéddel? Azt mondják a kisebb. Ebédet kaptunk, igen, sem kaptunk, lehet, hogy holnap sem. Kell a polgármesternek kell adni könyvre pénzt, bérletre, kajára, kell adni pénzt neki. És melyik polgármesternek? A Tábori Mihály. Aki volt Szentmárton. És neki miért kéne adni a pénzt az egyházas haraszti iskolába? Mert az egyházas harasztinak nincsen annyi pénz, hogy kifizesse. És ezért mindenhonnan kértek támogatást. És most, ha nem fizetné a polgármester, akkor nekünk kéne kifizetni mindent. Igen. Már családoknak? Igen. Könyvet is. És például a ti családjaitok milyen anyagi helyzetben vannak? Hát... Szüleitek dolgoznak? Például nálatok Nem. dolgozik édesapád, édesanyád? És akkor ti miből éltek? Mi? Hát gyermekvédelméből, családi potlékból. És így például évelején ez mivel jár? Mert hát azért elég sokba kerül, nem az Évelején kapunk iskolatást, amit még nem kaptuk, még azt se, csak jövő héten. Nem most baj. volt aktív, és abból tudtok megvenni a füzeteket, táskát, mindent. Hogy kaptok már enni? Fizettem. És ki fizetett? A polgármester. Melyik polgármester? A Szentmártoni. Igen. És ezt ti honnan tudjátok? Hát azért, mert van lesz a könyvek, meg minden. Diákokat kapjuk. Kaptok ma már könyveket is? Tényleg? Tudott dolog, hogy a 3 és több gyerekesek, tehát akik gyermekvédelmi kedvezménybe, illetve támogatásban részesülő gyerekek, azoknak az iskola köteles az étkezési díj 50%-át kifizetni. De a másik 50%-ot az önkormányzat, illetve önkormányzatok szokták állni, de az élelmezéshez a beszállítóknak egy része a mai napig nincs kifizetve. Így vagyunk a buszszállítóval, majdnem $500 000 forint tartozásunk van, majd most miután Siklós-Nagyfalu és Alsó-Szentmárton is utalt, tehát most próbáljuk rendezni, mégpedig sürgőségi sorrendben. Hogy ez a központi iskola Igen. a lehető legoptimálisabban működjön, az most kinek az érdekeit az 5 falu tekintve? Hát véleményem szerint továbbra is Alsó-Szentmárton érdeke, hiszen a körzet területéről, tehát a legtöbb gyerek, a mai napig is, tehát közel 100 gyerek Alsó-Szentmártonból tanul a mi iskolánkban. Utána Siklós-Nagyfalué, onnan közel 60 gyerek érkezik, majd Oldé, de ez nem azt jelenti, hogy a másik 2 önkormányzatnak, tehát Kistapolcának vagy Egyházasharasztinak mondjuk nem fűződik érdeke ahhoz, hogy itt az oktatás megfelelő színvonalon, megfelelő körülmények között történjen. A következő, amit a kolléganő lefénymásol, azon pedig rajt lesz az a vállalkozásokról, amit elkezdtünk alapismereteket. Tehát, hogy mit jelent az, hogyha valaki vállalkozó, milyen feltételek mellett lehet valaki vállalkozó, illetve itt az egyes vállalkozási formákat kezdtük el megbeszélni a múlt alkalommal, hogy mi az, hogy egyéni Volt az a vizsga, az a szőlészeti Igen. Lesz munkátok végül? Nincs. Hát úgy volt, hogy munkalehetőség lett volna, csak adózni kellett volna, munkavállalói igazolványt kellett volna váltani, és azután kellett volna fizetni a napi, mondjuk a napszámot 2200 forint, abból 700 forintot kellett volna fizetni saját költségből. Úgyhogy olyan 1100 forintba jött volna ki a napi.
Munkabér. Azért nem mentünk ki, azért még nem érte meg. Munka lett volna, rengeteg munka lett volna. Csak nekik nem érte meg, mert a vállalkozó úgy egyezett volna bele, hogy munkát ad, de mi fizessük a bélyeget, ami rámegy arra a szerződési könyvre. Már hogy ezt minden nap kellett volna fizetni? Persze, minden nap persze. Hát, mivel az APEC ugye jár ki ellenőrizni, ugye, azért kellett volna az a És hogy alkalmazásba szeretnétek kerülni, nem meg alkalmi munka. Igen. Hát nem feketítünk volna, hanem rendes, legális munka lett volna. És most ez a ruha? Hát ezt kaptuk a pargondozótól, és külön cég, 3 brigád van itt, van a szociális szakácsok, meg mi a pargondozók. Valamilyen pályázatot nyertek, azt hiszem, és úgy jött létre ez a munka. Egyben ez egy munka is, meg tanulmány is. Nekünk. Meg nekik is persze. Mármint rendes bér van ezután, kapjuk ezt a minimálbért. Úgy van, hogy azt hiszem, hogy 4 nap munka, 1 nap suli. Gazdasági verseny a piacon. Ugye itt beszéltünk a munkaerőpiacról. Itt a munkaerőpiacon ugyanúgy 2 fél jelenik meg, ugye az egyik fél a munkavállaló, aki a munka erejét szeretné ugye úgymond idézőjelbe áruba bocsátani, illetve a munkáltató, aki viszont igénybe veszi a munkaerőt. Tehát ilyen értelemben beszéltünk munkaerőpiacról. És akkor utána mi lesz, hogyha ezt Hát kapjuk ezt a munkanélkülit utána, 3 hónapig, de megint visszamegyünk az aktív korra, hát ahogy volt is. Ne ránk haragudj, mert azt a parancsot szólunk. Hogy nem mehetnek be filmezni. És mondták, hogy miért nem mehetünk be? Nem. És ki mondta? A Lívia? Igen. És akkor most nem engednek. Kívülről lehet, azt mondta, de be nem lehet menni. Onnan jól lehet látni kívülről. És azt tudjátok, hogy mi lesz itt, milyen program? Passz. Passz, semmit nem tudunk. Hát röviden annyit tudok elmondani, hogy a tegnapi nap során is volt egy társulási tanácsülés, ahol többek között az Egyházas Haraszti Iskola volt a napirenden, és ebből az apropóból meghívtam a környező falvak polgármestereit, jegyzőit, továbbá olyan személyiségeket, akik úgy gondolom, hogy tervezőket, kik vannak még, a rendőrség képviselőit. Várom őket. És az iskolával kapcsolatban mit tárgyaltatok állam részéről? Igen. Hány százalékát fedezi a működésének, az iskola működésének? Hát úgy van, hogy a meglévő 110 milliónak körülbelül de hát erre számítani is lehetett. Körülbelül az 5%-a, ami nem kevés pénz, az, ami hiányzik. Gyakorlatilag azt mondják, hogy ennyi a megengedett, de hát nekünk ez a megengedett is óriási, mert azért 5 millió körüli pénzösszegről van szó, plusz még ehhez hozzá jöhet még 1-2 millió, tehát olyan 7-8 millió körül. A fölzárkóztató pénzek, azok, amelyek a szafárda párpénzek, a ROP 1, 2, 3, 4-nek a pályázatai mind azt a célt szolgálják, azért adják ide, hogy a vidéket fölzárkóztassák, és ennek ellenére az történik, hogy egy rövid kis csoport magának kijátsza ezeket a pályázatokat, már előre el van döntve, le van zsírozva, hogy ki nyert és ki nem. Pályázni szabad, nyerni nem lehet. Tehát ezt mi nem fogadjuk el. És hogyha nem történik ebbe változás, akkor az Európai Unióhoz megyünk, és jövő tavasszal hangos lesz Budapest utcája, mert igenis fölviszünk embereket, már lehet, hogy nem a jövő tavasszal, hanem most, ugyanis belépett az iskolának a problémája. Jelen pillanatban 7,5 millió adóssága van, és a volt Gestor önkormányzatnak, az Alsó-Szentmártonnak? Igen, Alsó-Szentmártonnak még pluszként 8 millió fölötti, itt van fönt, 8 millió forint fölötti
adósságot állapított meg az államkincstár. Na most ezt a pénzt már régen elköltötték, ezek a szociális problémák többszörösen is jelentkeztek. A jelen pillanatban ott tart az iskola, hogy a lejövő pénzek nem elég az iskola működtetéséhez, meg kell érteni Budapesten fönt, hogy a többszöri áramemelkedések, a beszállítóknak az árait is megemelték, tehát az, ami a költségvetésben van, csak egy módon lehetne föntartani, ha a környező önkormányzatok gyerekarányosan befizetnének egy bizonyos összeget. De erre ezek az önkormányzatok nem is képesek, mindjárt maguk előtt több milliós adósságot görget, és akkor nem lehet cserbehagyni egy olyan iskolát, ez az iskola nem csak egyszerűen tanít, hanem fölzárkóztat, délután ott tartja a gyerekeket, mert rendkívül körülmények közül jönnek ezek a gyerekek, ezeknek a gyerekeknek az apjának már hosszú ideje, 10-15 év óta nincsen munkája, tehát nem azért van itt cigány probléma, mert valakinek barna a bőre, és ezért megkülönböztetik, hanem pontosan azért van, mert a szüleik egyszerűen nincs pénzük, a szüleik 80 évvel a képzésben el vannak maradva, az innen jövő gyerek, hát itt kaphatna, de hogyha itt majd megszűnik a jövő héttől kezdve esetleg az étkezés az iskolában, akkor ezek a gyerekeknek a 80%-a naponta egyszer talán eszik, de nem kevés azoknak a száma, akik minden másnaponként esznek odahaza száraz kaját. Ebben az esetben Alsó-Szentmártonnal, aki a felelős gesztor önkormányzat volt az adott évben, mi történhet, hogyha nem tudja korrigálni? Hogyha nem tudja korrigálni, hitelt kell neki fölvenni, de aki már maga előtt görget adósságokat, akkor egyszerűen csődbiztost küldhetnek oda, és azt is megérhetik, hogy valamelyik önkormányzathoz a közigazgatási hivatal oda fogja csatolni. Meséltek el, mi történt most itt az iskola udvaron? Ide elvitték a Leoninit, arra felé. Hogy elvitték? Így bilincset. Igen, nem bilincset, ilyen övet. Azt kötöttek a kezére? Igen. És így megfogta, mert volt két lyuk, és így megfogta. Hozzák a Leoninit! Ott van! Úgy halljuk, hogy nagyon kevés a munka, illetve nagyon kevés az az ember, akinek állandó munkája van. Végérvényesen nem hiszek benne, hogy megszűnhet. Tehát egy állandó munkahelyen lehet. Nem. Csak most miben hiszel? Abban nem hiszem, hogy itt gyökeresen bármit is meg lehet változtatni. Hát nézzünk körül az országba. Tehát gyakorlatilag unió ide vagy oda, de nekünk ez egy 20 év, mire egyáltalán ezt a részét mi majd érezni fogjuk. Mindenképpen olyan célt kellene eléjük tenni, amivel motiválva lehetnek ahhoz, hogy ezt végigcsinálják. Mert abban a pillanatban, amikor már kimegy ez a szufla, és nincs bennük az az erő és az a vágy, vagy egyáltalán, hogy együtt összejöjjenek, akkor onnantól kezdve nincs erő.
Még egyszer. Kertész leszek, fát nevelek, elő nappal velem is, magamat is elültetem. Lehet, hogy nem önökkel így most így felkiáltásszerűen feltennem ezt a kérdést, de hát állami szinten ennyire nem figyelnek oda erre az egészre. Én a politikáról nagyon rossz véleménnyel vagyok. Van a megélhetési bűnöző és a megélhetési politikus. És a kettő között igazából nincs különbség. Független attól, hogy melyik oldalon megélhetési politizál. Tehát a szónak az eredeti görög értelme, hogy ki tud a poliszért, a városért tenni, a közért tenni valamit, jelenleg a politika általánosan kicsibe és nagyba arról szól, hogy ki tud a közből megszerezni dolgokat. Úgyhogy így aztán a politika ebben nem igazán hatékony. Olyankor, amikor hát választás közelbe kerülünk, akkor számítanak ezek az emberek, de egyébként pedig hát ballasztanak. A másik út nyilván, amivel kísérletezünk, hogy mindezek ellenére gyerekeket, fiatalokat valahogy úgy helyzetbe hozni, hogy kik mehessenek a tanulás útján ebből a helyzetből. Tudjuk persze, hogy az se egy olyan út, aminek a végén a Kánaán van, mert hiszen hány szakképzett, meg diplomás ember kínlódik a munkahelykereséssel, de hát mégis, ha az sincs, akkor semmi esély sincs. Tehát, hogy ez mégiscsak egyfajta út. Jézus az utolsó vacsorán ezt mondta tanítványainak. Fiaim, már csak rövid ideig vagyok veletek. Keresni fogtok, de mint a zsidóknak mondtam, most nektek is mondom, ahova megyek, oda ti nem jöhettek. Új parancsot adok nektek. Szeressétek egymást, amint én szerettelek benneteket, úgy szeressétek ti is egymást. Arról tudják majd meg rólam, hogy a tanítványaim vagytok, hogy szeretettel vagytok egymás iránt. Ezek az evangélium igéi. Áldott téged, Krisztus! Thank you.
Thank you.